célunk az, hogy megváltozott munkaképességűeknek tudjunk minél több munkát adni, és olyan munkát, amit szeretnek és tudnak csinálni, ez nagyon fontos. Mondhatjuk azt is, hogy ez egy integráció tulajdonképpen. Fel akartuk venni a kapcsolatokat az emberekkel, és ez a kávézó egyfajta hidat képez az épek és a sérültek között. 24-en dolgozunk itt, megváltozott munkaképességűek. Jó lenne, hogyha mi lennénk az átlag, az alap. Tényleg lehet látni azt, vagy érezni azt, hogy itt egyfajta töltés van, egy szeretet. Valami fantasztikus, hogy ránk dolgozókra is mennyire jó hatással vannak a vendégek, és mi is rájuk. Néha el szoktuk mondani, hogy nem adom fel, mert mi tényleg nem adjuk fel.